color de mi vida empalidece como una estrella que muere brillando. En el instante preciso apareces. Magyar hangok: Sörös Sándor, Menszátor Magdolna, Bozsó Péter, Németh Kriszta, Mezei Kitti, Zsurs Kati, Sztarenki Pál. A szerelem rabjai. További magyar hangok: Rosta Sándor, Varga Gábor, Koroknai Géza, Kéri Kitti, Zsigmond Tamara, Pap Kati, Kajtár Róbert, Rubold Ödön, Nemes Takács Kata, Makai Sándor. Írta Marcela Sitterio és Enrique Estevanez. Zenéjét szerezte Maxi Riquelme. Fényképezte Jorge Medina. Rendezte Carlos Luna és Csancsa Ambrosini. Ez egy nagyon hosszú történet, Tati. Részben már ismered is. Tudod, hogy apám elrabolta tőlem a lányomat a születésekor. Éveken át elhitette velem, hogy a lányom halva született. Amikor kórházba kerültél, megtudtam, hogy apám odaadta a gyereket Aliciának, a nagymamádnak. Nekem még a születésedről sem szóltak. Nem is tudtam. Ezért nem kerestelek. Amikor Alicia rád talált, bevitt a kórházba. Az orvostól megtudta, hogy az a kislány, akit Gabriela szült, már nem él. És hogy Gabrielának nem lehet több gyereke. A nagymamát kigondolta, hogy te kerülsz a kicsi helyébe, akit Gabriela elvesztett. Tudjuk, hogy min mész most keresztül, de nem bírtuk tovább. Nem tudtunk várni, mert te a lányom vagy, én pedig a te apád. Érted? Tehát mindenkinél jobban tudod, hogy mennyit szenvedtem az elrabolt lányom miatt. Emlékszel, mit éreztünk, amikor mi ketten először találkoztunk? Különös kapcsolat volt közöttünk, és ez most is megvan. Azért, mert egy a vérünk. Mi vagyunk a szüleid. A szüleimet úgy hívják: Gabriela és Juan Manuel. Szóval tudsz róla? Igen. De nem mondhatom meg, miről van szó. Hogyhogy? Emlékezz vissza, te sem mondhattad el nekem, amikor titkod volt. Ugye emlékszel? De Báz, miért nem osztod meg velem a jó hírt? Mert ez jó hír, nagyszerű. Nem lehet, Juan. Nem lehet. Victoria terhessége is jó hír volt, mégsem árulhattad el senkinek. Néha helyesebb, ha nem mondunk semmit. Főleg, ha az valakinek kellemetlen lenne. Nem beszélhetek most. Jó? Szóval Victoria lánya előkerült. Előkerült, igen. Váratlanul lett egy unokahúgod. Nem tudom, mit érezhet Victoria. Tudja már, ugye? Igen, tudja. A nagynéni nagyon megilletődött, ugye? Gratulálok, nagynéni.
Tudom jól, mit érzel most, Tatu. Hidd el, hogy tudom. Azt is, hogy nehéz helyzet. Hirtelen hatalmas fordulatot vett az életed. Ahogy nekem is, amikor az apám és Alicia beavattak. Nem tudtam, hihetek-e nekik. Megteszünk a világon mindent, amit kérsz. Hogy bebizonyítsuk, igazat mondunk neked. Csináltathatunk DNS-tesztet. Az lesz, amit szeretnél, Tatu. Bocsáss meg nekünk. Ne haragudj ránk, kicsikém, ne haragudj ránk. Előbb-utóbb meg kellett tudnod, de azt nem akartuk. Nem akartuk, hogy szenvedj. Nem akartunk fájdalmat okozni neked. Hozzak vizet, jól vagy? Hozzám ne érj! Mondj valamit az égre, kérlek. Tatjana, mi történt? Pász! Mi a gond, szívem? Mi van? Tatjana! Muszáj volt. Nyugodj meg, kicsikém, nyugodj meg. Nyugodj meg, kicsim, kérlek. Mátét főzöl, Juan? Nem, Pacheco. Teát páznak, lepihent egy kicsit. Tatu? Azt hiszem, Viktóriánál van. Elment az orvos? Szerintem igen. Most miért mondtad ezt, amikor még mindig itt van? Nem értelek. Megegyeztünk, Corrado. Elmagyaráztam, hogy nem akarom a lányom közelében látni, akkor meg miért van itt? Szabad megtudnom, hogy miért van még mindig itt? Nem tilthatja meg. Egy pillanat, hogy nem tilthatom Juan, meg? Hogy érti Juan, ezt? várj egy kicsit, nyugodj meg, ne légy már féltékeny, nyugi. Tatjana a feleségem, vigyázok rá. Corrado Viktóriához jött. Nem történt semmi, higgadjatok le. Menjünk, Corrado. Semmi gond. Én tudtam, Tati. Most nagyon erősnek kell lenned, hogy folytatni tudd az életedet. Ez képtelenség. Jaj, szívem. Dehogy az. Hidd el, csillagom. Amit Viktóriáék mondtak, az igaz. Hát, ez lehetetlen. Hogy volt képes nagyapám ilyet tenni? Hogy volt képes ilyesmire a nagyanyám? Hogyan? Tatjana, szerintem a nagymamád szeretetből cselekedett, tudod? Csillagom. Lehet, hogy a helyében én is ugyanezt tettem volna. Anyám nem tudott semmit. Nem. Gabriela nem tudta, hogy halva született a lánya. És Juan sem tudott róla. Annak idején csak a nagymamát tudta. Hogy te tudtad? Hogy te végig tudtad, és mégsem szóltál apámnak? Szeretem. Nagyon szeretem, Tatjana. Tudom, hogy belebetegedne, ha megtudná az igazat. Igen. Istenem. Nem bírtuk tovább, elmondtuk Tatjanának. Hogy fogadta?
Sehogy. Az a baj, hogy nem reagált sehogy. Csak nézett ránk szótlanul azzal a nagy csodálkozó szemével. Mintha nem hinné el. Szerintem az a probléma, hogy nem tudja, mit kezdjen a helyzettel. Hol van most, Tati? Páz van vele. Megteszek mindent, hogy ne kelljen szenvednie. Félek, hogy meggyűlöl engem. Ne! Tatjana annyit mondott, és talán igaza is van, hogy az ő szülei Juan Manuel és Gabriela. Ne mondj Nem ilyesmit. szeret bennünket, sosem fog szeretni. Ne mondd ezt, időre van szüksége, Viktória, várnunk kell. Sem Gabrielát, sem engem nem lehet okolni azért, amin keresztül mentünk. Tatjana szemében az anya mindig Gabriela lesz. Na, hogy van? Azt mondta, egyedül akar lenni. Gondolkodnia kell. Ahogy nektek is. Juan? Ma a konyhában van. Éppen teát készít. Victoria, Juan tudja, hogy megtaláltad a lányodat. Tessék. Elmondtam, mert nem bírtam tovább. De Juan nem tudja, hogy ki az. Na jó, most csak az számít, hogy Tatjana megtudta. Igen. A nehezén túl vagyunk. Juannak még most jön a neheze. Ki az? Mit akarsz itt? Na, most elrontottad a meglepetést, na. Ezt a teát neked akartam az ágyba vinni. Köszönöm, hogy ennyire kényeztetsz. Szeretlek, édesem. Szeretlek, és a születendő ikreidet is ideben. Hogy lehet, hogy így szeretem őket? Imádom őket, imádom! Figyelj, Juan, hadd kérdezzek valamit. Mit? Jól vagy? Ne kísérjelek el Jó, kivizsgálásra? ne kezd megint. Nem kell nekem kivizsgálás. De édesem, oda kell figyelned a vérnyomásodra. Nem, egy ideig még nem tervezem, hogy meghalok. Erős vagyok, edzett vagyok. Nem árthat nekem semmi, senki a világon, semmi bajom. Nézd csak ide. Mi az? Ja, Mi az? Igen? olyan jó képű vagy. Komolyan? Aha. Akkor gyere. Ne provokálj. Nem, dehogy. El akarom nyújtani a pillanat. Menjünk. Nem olyasmire gondoltam. Van időnk. Van a műteremben néhány új ecset. Minek? Azokkal jól el lehet nyújtani a pillanatot. Ne, kérlek. Mesztelenül? nagyon- Jaj, ugyan. Igen? Gyerünk. Várj a teja! Nem, most. Várj! Elnyújtjuk a Kihűl a teja! pillanatot. Most. Látod ezt? Hogy tehetnek ilyet? Ez már pofátlanság. 5 perc, még hogy 5 perc. Légy szíves, hívd ki Tangót az irodából. Tessék? Barbara, bocsánat, de az nem a maga irodája. Nincs jogod kioktatni engem. Az iroda az édesanyjáé, és hát... Ne aztán foglalkozz, a iroda. Légy szíves, menj, szólj Tangónak, hogy jöjjön ki. Rendben. Hát itt vagy, te, utolsó senki házi. Ne veszekedj! A kampány jól sikerült. Te meg mindent tönkretettél. Tangónak kellett beugrani a helyetted, nem erről volt szó. Barbara, azt hiszed, hogy így boldogabb leszel? Miért mindig másokat okolsz a történtekért? Ha mindenkibe folyton belekötsz, végül egyedül maradsz. Aj, ne haragudj, igazad van. Megtettem mindent. De nem tudtam, hogy ezt érzem Karolina iránt. Figyelj, Ernesto, én azt szeretném, ha a lányom boldog lenne. És olyan férfi mellett nem lehet boldog, aki más nőt szeret. Igen, tudom. Várd meg, mit szól Laura, ha megtudja, hogy te sohasem tudtad elfelejteni Karolinát. Itt nem a felejtésről van szó. Csak gondolok rá. A két dolog ugyanaz. Walter. Légy szíves, ne szólj erről a helyzetről Laurának.
Maradjon ez közöttünk. Most már mindegy. Ugyanis Laura régóta sejti, mi a helyzet. Úgy sem lehet viszonyom Carolinával. Na jó, 5 perc az 5 perc. Mindenki kimegy az irodából, most azonnal dolgozni akarok. Jó, már végeztünk, Barbarita. És ne köss bele boldog-boldogtalanba, ha nem akarsz teljesen egyedül maradni. Nagyon hiányzik Ernesto, én nem tudok nélküle élni. Jaj, képzelem, Laurita, képzelem, de nem kényszerítheted, hogy szeressen téged. Tudom, persze. Előbb-utóbb hozzászoksz, és elfelejted ezt az embert. Nem tudom, sikerülni fog-e. Megint egy csúnya szakítás. Megint egy nagy kudarc. Várj, nem, itt szó sincs nagy kudarcról. A nagy szerelem csak egyszer jön az életben, és az ember néha hibázik. Na, ugye jobb, ha nevetsz, talán hibáztam. És te hibáztál? Jaj, olyan furcsán érzem magam, nem tudom, komolyan. Gondolj csak bele, annyi rossz tapasztalatom volt már, most meg egy sikeres és híres pasi barátnője vagyok. Ez szuper. Mondtad Francescónak a turnét? Nem, még nem. Gőzöm sincs, mit tegyek. Nem tudom, hogy szóljak-e neki. Szólj, szerintem illik szólnod. Úgy jaj, egyelőre ki akarom élvezni a helyzetet, aztán majd meglátjuk, nem tudom. Nem helyes, mondd el neki az igazat. Szerintem így becsületes. Várj egy kicsit, most ki akarsz oktatni erkölcsből? Másra terelted a szót, ki vele? Mit fogsz mondani tangónak? Beszéljünk inkább másról. Édes szerelmem, megtennék mindent, hogy megvédjelek a közelgő fájdalmas eseményektől. Előbb vagy utóbb, de tudom, hogy utolér életed legnagyobb sorscsapása. Szeretnék most itt maradni, veled, és megállítani az időt, hogy kettesben legyünk, és ne szenvedj. Remélem megérted, miért nem árulhatok el neked semmit. Most nem én vagyok az illetékes. Szeretlek. Annyira szeretlek. Abban a szent pillanatban, hogy megtudod az igazat. Ígérem, hogy melletted leszek, szívem. Melletted. Mindig. Hogy könnyítsek a fájdalmadon. Mindig. Itt is vagyok. Már is nyitom. Hogy vagy? Rosszul. Szép jó napot, Gino. Tati, Tatjana. Íme a szilvatorta, amit annyira szeretsz. Neked sütöttem. Hogy van a kedvenc unokám? Gino, vidd ki a tortát. Igenis. Soha többé nem akarlak látni benneteket! Nálatok jobban nem gyűlölök senkit a világon. Hogy tehettetek velem ilyet? Hogyan? Beszéljük még, higgadj le és beszéljük még. Nem akarok megnyugodni, kiabálni akarok velük. Hogy tehettetek ilyet? Hogyan? Gonoszak vagytok, nincs bennetek érzés. Hogy voltatok képesek ilyesmire? Hogy voltatok képesek? Ne ítélj, elhamarkodottam, mindent megmagyarázom. Igen, jó okunk van arra, amit tettünk. Nem, magatokat akarjátok menteni. Megbocsáthatatlan tett volt, erre nincs mentség. Hát, nem fogjátok fel, nem értitek, hogy apám szenvedni fog, hogy én szenvedek? Hogy tehettetek ilyet anyával? Anyám a lányod volt! Könyörgök. És te, apa? Miért tetted ezt Corradóval és velem? Ártatlanok vagyunk, miért gyűlölsz? Mi nem ezt érdemeljük. És Juan már tudja? Nem, mert eldöntöttem, hogy nem szólok neki, meg akarom őt kímélni. Tatjana, légy szíves, könyörgök. Legalább a közös szép emlékeink kedvéért. Az eddig történtek kedvéért. Légy szíves, könyörgök. Hadd beszéljek veled 5 percet. Van rá jó okom, amiért azt tettem, amit tettem. Hidd el, kicsim. Csupán 5 percet kérek tőled. Légy szíves, Tatjana, könyörgök. 5 percet. Anya tiszteletére. Köszönöm. Nem többet.
Veletek megyek. Nem, te itt maradsz. Mással nem akarok beszélni, csak vele. Hozzád nincsen semmi közöm. Nem mondd ezt, Tatjana. Az unokám vagy. A Chevalorien. Nem. Én Agirre vagyok, ma főleg. Menj, Alicia. Menj csak. A kocsiban várnak. Felettünk már ítélkeztek. Bocsánat. Bocsánat. Talán nem hiszed, de szeretetből tettem. Szeretetből. Az imádott lányomért. A halott kisbabáért. És szeretetből Juanért, aki már alig várta, hogy megszülessen az első gyereke. És az irántad érzett szeretetből, mert olyan kis gyámoltalan voltál. És mert ott feküdtél egy kosárban, a házam küszöbén. Ott hagytak. Egy levéllel, amin nem volt név sem. Honnan tudtam volna, hogy téged vettek el Viktóriától? Honnan? Úgyhogy eldöntöttem, keresek valakit, aki felnevel. Bevittelek a kórházba. És akkor éjjel, amikor ott tartottalak, a szívem fölött, a karomban, megjelent az orvos, és közölte velem, hogy Gabriela gyereke halva született. És akkor rájöttem, hogy Gabriela a legalkalmasabb, hogy felneveljen. Tudtam, hogy Gabriela és Juan tökéletes szüleid lesznek. Hát ezért tettem, és azért tartottam végig titokban, mert úgy éreztem, így jó, mint hármótoknak. A szüleim éveken át hazugságban éltek. És én is. Hogyan tudtál 20 éven át a szemükbe nézni? Hogyan? Éppen elég nehéz volt a bűntudatot elviselni. De biztosan tudtam, hogy a tettem hármótok javát szolgálja. Így volt jó. Könyörgök, Tatjana. Bocsáss meg. Kérlek, bocsáss meg. Bocsáss meg. Bocsáss meg, ne haragudj rám. Nem hiszem, hogy menni fog. Gyere ide! Kész? Gyere! Végre, nagyon elzsibbadt már a lábam. Na, mit szólsz? Ki ez? Na? Én vagyok? Na de szerelmem, hogy kérdezhetsz ilyet? Ki lenne más? Nézd meg a mosolyt, hát ki mosolyog így? Jó lett, rendben van. Megyek. Nem, gyere vissza, Mennem nem mész kell. sehová. Nem, Főzök szívem, matét. itt maradsz. Majd én főzök neked matét. Te csak dőlj le a kanapéra. Pász, kérlek. Pihenges egy kicsit, majd én főzök matét, és hozok másik ruhát, hogy máshogy is lefesthesselek. Már megint, ne, elég volt már a páz. Édesem, könyörgök, hadd fesselek le. Most tele vagyok ihlettel. Miért nem másra használod az ihletet, ha? Nem, itt vannak a gyerekek, hogy mondhatsz ilyesmit? Ugyan már, ne is félre páz, ugyan. Megvan mi bajod, untatlak. Nem. Untatlak. Nem. Dehogy
hogy untatsz? Csak gratulálni akarok Viktóriának, hogy megtalálta a lányát, érted? Nem, most nem alkalmas. Konrádó van Viktóriánál. Kit érdekel Konrádó? Ne zavard most őket, egymással foglalkoznak. Hozok másik ruhát meg Mátét, aztán lefestelek, ha? Szerelmem, ki kell használni az ihletet, a kedvemért, jó? Jó van, de akkor hoz kekszet is a Mátéhoz. Rendben, hozok kekszet is, meg amit kívánsz. Nézd ide, szerelmem, a kulcs, bezárlak, hogy ne tudj megszerelni. Ne, Pász, várj, kérlek, várj! Ne zárj be! Pász, kérlek, ne zárj be! Picsa pisilni kell. Szegény lány. Nagyon nehéz lehet neki. Tetszik, ahogy reagált, hogy soha többé nem akarja látni apádat. Soha. Alicia is megérdemli, de ő... Nem tudom miért, de őt sajnálom. Várjunk még az ítélettel. Az a legfontosabb, hogy Tatjana ne szenvedjen annyira. Te sokat segíthetsz ebben. Nagyon fontos vagy Tatinak. Igen, Jó napot, uram! Tati is nagyon fontos nekem. Jó napot. Eljöttem, hogy lássam Lautárót. Francesco, most nem alkalmas a pillanat. Szólnia kellett volna előre, hogy jön. Nem ismeri az illemet? Az illem szerint akkor jövök a fiamhoz, amikor csak akarok, mert 9 hónapig eltitkolták, hogy van. Legyetek szívesek, ne veszekedjetek. Mi történt? A barátod az agyamra megy. Idegesít. Próbáld meg felfogni, Francesco, hogy ez a nap nagyon különleges. Ma mondtuk el az igazat Tatjánának. Bocsánat. Mi legyen Juannal? Nem sokáig tudom távol tartani innen. Egyelőre bezártam a műterembe. Mit csináljak? Talán maradjon bezárva, mert Alicia Tatjánával beszélget, apa kint vár. Jó, Istenem. Maguk nyertek. Nem bocsát meg. Nem nyert itt senki, hölgyem. Bocsánat, bemegyek Tatjánához. Mindig te leszel az anyám. Te foglalkoztál velem kiskoromban. Te simogattad a hasamat, amikor fájt. Te kísértél az iskolába. Te mindig azt mondtad, amit és amikor kellett. Te... Mindig te leszel az édesanyám, mindig. Ne sírj, rossz, hogy így látlak. Ne sírj már. Én tudtam. De nem volt jogom elmondani. Hogy tudtad? Szóval te is tudtad? Ne haragudj. Hallgatnom kellett. Nem, ezt nem hiszem el. Mindenki tudta, mindenki. Nem tudom, mit gondoljak, mit tegyek. Nem tudom, mit akarok, nem tudom, nem értek semmit. Csak azt tudom, hogy apának nem szabad elmondani. Nem tudhatja meg. Igazad van. Én döntöm el, mikor szólok neki. Én. Most nem tudhatja meg. Ikre is születnek.
Páztól, aki szívből szereti apát. És nem akarom elrontani élete legszebb pillanatát. Úristen! Hogy okozhat két kis csöpség ekkora boldogságot? A gyerekeim, ellent a forró szeretet, ha rátok gondolok. Eszembe jut, mit éreztem, amikor Tatu született, és legelőször megláttam. Elsöprő nagy érzés, mindent elsöprő érzés. Azonnal megváltoztatta a fontossági sorrendet. A gyerekek az elsők, a legfontosabbak. Egy szülőnek kincs a gyereke. Nem tudom, hogyan bírom ki addig, amíg megszületnek. Rólatok álmodom. Bennetek van a legnagyobb reményem. És tudjátok, most 2 okkal több van, hogy felkeljek reggel. Sosem volt ennél jobb életem. Újra lélegzem. Felhőtlenül boldog vagyok. És Páz, szerelmem, csak neked köszönhető ez az egész. Laurita, mosolyodj már el az ég szerelmére. Verd ki a fejedből, Tango. Beszéltél vele, ugye? Persze. Mit mondott? Áruld el. Miért akarsz megint? Csak az igazat szeretném tudni. Néztél tükörbe? Csoda szép vagy, Laura. Apa. Térj magadhoz, folyton tango, tango, tango. Majd beleszeretsz valaki másba, és boldog leszel. Nem leszek többé szerelmes, apa. Szia. Olyan cukorfalat vagy, meg tudnának enni, meg tudnának enni. Sziasztok. Nézd csak, itt van a mama. Sziasztok. Gyóntál? Mi a gond? Sírtál? Igen, meghatottam. Régóta nem voltam már gyónni. Ez minden. Mi gyónnivalód volt? Elbűvölő nő és nagyszerű feleség, és remek anya vagy. És szerintem napról napra jobb leszel. Mi nyomta annyira a lelkedet? Mi a gond? Évek, hosszú évek hibái. Az már a múlté. Egyébként mindenkinek van valami keresztje. Mindenkinek. Neked nincs. Te jó vagy. Nem. Igyekszem az lenni. Apád régen nem volt jó. Régen nem volt jó. De mostanában örülök, hogy annyi mindent tettem és tapasztaltam. Van egy csodás feleségem, és egy tündérlányom. Szóval megérte. Tessék a tea, egy finom tea, mindjárt feloldjám a feszültséget. Miért feszült itt valaki? Köszönjük. Nagyon kedves. Ugyan, hozzak újságot, vagy könyvet, vagy más olvasnivalót? Gyújthatok egy gyertyát Szent Bácsinó képe előtt, hogy megújítsa az energiákat. Nem. Pardon. Gino. Lássuk, a fiat kiengeszte le. Hát persze. Ő az egyetlen, akinek a láttán mosolyogni tudok. Fiam. Na jó, magammal viszem Lautárót, ha nem probléma. Nem viszed sehová. Miért nem? Azért, mert nem sokára felébred, és akkor meg kell szoptatnom. Nálam meg tudod szoptatni. Mit képzelsz? Mozgó büfé vagyok. Gond van? Nem mondja, hogy nem jó a humora. És nem kaphat más tejet? Boltit? Igen. Nem. Azt nem lehet, csak anyatejet kaphat, más tejet nem.
Na jó, nem fecsérlem az időmet. Elmegyek, benézek Tatjánához, jó? Ne, jobb lenne, ha most nem zavarnád. Majd ő keres, ha úgy gondolja, menj inkább haza. Gyere holnap. Csak hogy jelenleg nincs otthonom, szállodában lakom. Na jó, megyek. Ha van valami, hív fel. Jó. Engem is elküldesz? Szeretnék még a fiammal lenni. Páz! Páz! Megfeledkeztél rólam, Páz! Nyisd ki! Köszönöm. Köszönöm. Találd ki, mi történt. Páz bezárt. És teljesen elfeledkezett rólam, teljesen. Kösz, kicsim. Tehát főzöl? Igen? Mi az? Jaj, apa. Nagyon szeretlek, nagyon. Mi a gond? Apa. Apa kedvenc szempárja könnyes. Mi a gond? Ha? Na, jól van már. Én csak szomorú vagyok. Olyan jó lenne visszaforgatni az időt. Nézd rám. Történt valami? Nem, csak megláttam anya fényképét. És elszomorodtam. Megint kislány akarok lenni, és azt akarom, hogy újra együtt legyünk. Csak ez a baj. Most is együtt vagyunk. És senki sem választhat el. Jól van. Minden rendben? A kislányom szomorkodik. Köszönöm, hogy gyereket szülsz apámnak. Csillagom, gyere ide. Mi van itt? Mi történt ma? Te meg ne nevess. Miért? Elfelejtetted, hogy bezártál a műterembe? Itt vannak a ruhák, itt van minden. Páz, könyörgök, ne. Sziasztok! Elkéstünk? Nem, de nem sokára megérkezik a papis. Mira itt a keresztapád? Igen, és itt van a keresztanyád is. Szia, kisanyja, szia! Úgy látom, mindig összetalálkozunk, nem? Mert maga az apja annak, akit a legjobban szeretek. Csak nehogy a férje legyek annak, akit a legjobban szeret. Férj, miért nem házasodtok össze? Hallgass csak a keresztanyádat. Jó lenne már egy kis ünnepség, nem igaz? Ugye? Tudom. Jó lenne egy kis ünnepség. Kicsikém. Pihent ki magad. Aludj egy jót, reggel mindent egy kicsit más színben látsz majd. Köszönöm, amit értem tettél. Kérsz valamit enni? Nem. Köszönöm, nem vagyok éhes. Aludni akarok, és nem gondolni semmire. És nem tudom. Szerinted apa sejt valamit a dologból? Nem. Esküszöm neked, Tatjana, megtennék mindent, ami tőlem telik. Csak ne kelljen átélnie ezt a csapást. Tényleg mindent. Nagyon nehéz titkolnom előtte az igazságot. Várni akarok az ikrek születéséig. Köszönöm. Minden úgy lesz, ahogy szeretnéd. Minden. Azt mondtad, nem akarsz gondolni semmire. De megkérlek, Tatjana.
Gondolj azért Viktóriára és Konrádóra, mert 20 éven át áhítoztak utánad. És most rád találtak. Érted? És nem ölelhetnek át. Ez nagyon nehéz helyzet nekik is. De gondolkodjál rajta. Hogyan is érezhetnek ők? Kicsikém, légy erős. Köszönöm. Jó éjszakát! Tudod, hogy az apád filmrendező? Elmesélte anyád. Nem, biztos vagyok benne, hogy nem. Mostanában elég önző. De ne aggódj, majd amikor nagyobb leszel, megnézzük a filmeket, amiket szeretek. Na jó, elviszem Lautárót, meg kell szoptatnom. Már megint? Igen. Ez egy szoptatási diktatúra. Etetés idején nem kívánatos személy vagyok. Megkérdezem a gyerekorvost, mikor ehet cumis üvegből. Ne légy nevetséges, még kicsi nem ehet cumis üvegből. Jó, de rossz, hogy nem tudok rendes apaként foglalkozni vele, mert naponta 2000-szer megszoptatod. Na de... Bocsánat, Mi ne az? haragudjon, Foszkó. Nem lehet ilyen féltékeny Viktóriára, ugyan már? Nem, dehogy nem erről van szó. De nem lehet hozzákötni a gyereket az anyjához egész nap. Lehetne néha az apjával is, nem? Várj. Azt hiszem elfelejtesz egy apró részletet. Lautaro 9 hónapot töltött az én hasamban. És ezért én vagyok a hibás. Jól van. Szó sincs Ne róla, mert a haragudjatok, természet... bocs. Csak hát... Jó, semmi baj. Nem értitek, hogy Lautarónak az a legjobb, ha együtt vannak a szülei? De. Ugye? Csak sajnos Lautaro szülei nincsenek együtt. És ez nem is fog változni. Tessék. Én megyek. Sziasztok. Viszlát, Hoem. Viszlát. Na? Elaludt már? Igen. Elmondta Paz. Mit? Nem sokat, csak annyit mondott, hogy megtaláltad a lányodat. Igen. Remek. De ez még csak a kezdet, mert a lányom imádja a mostani szüleit, és én nem kívánhatom, hogy ezentúl engem szeressen. Viktória, nagyon rendes vagy, komolyan. Azt hiszem, Paznak igaza volt. Igen, ezt én is tudom. Gondolnom kell Viktóriára és Konrádóra is. Most még nem mindenki érti. De idővel rá fognak jönni, hogy ez az ügy végződhet jól is. Nem tudom elhinni. Amit a nagyapád tett, az pokoli. Azt nem tudom, mit tett a nagymamád, de te igen. Az számít, hogy Juan mindig az apád lesz. Tudod? És mindig veled lesz. Talán ez arról szól, hogy mindenből tanulhatunk valamit. Nézd el nekem, hogy késő este ide hívtam, de mindenképpen beszélnünk kell. Semmiség. És Juan? Juan már alszik. Szeretnék kérdezni valamit Alicia-el. Igen?
hol van eltemetve Juan és Gabriela lánya? Az igazi kis unokám. Ha el tudnád képzelni, Páz, mit jelent nekem? A karomban tartottam azt a kis babát, holtan azon az estén. Azt az érzést sohasem felejtem el, soha. Örökké kísérteni fog. És kísérteni fog a döntés emléke is, amit akkor hoztam. Sajnálom az unokámat, és folyton rágondolok, folyton. Virágot viszek a sírjára, ennél többet nem tehetek szegénykéért. Gondolok rá. Senki sem tud róla semmit. Senki. Csak én járok ki hozzá a temetőbe. Vinnék virágot a sírjára. Elkísérne hozzá, ha megkérem rá. Gino, jó reggelt! Jó reggelt! Jaj, mi történt? Semmi, Oda semmi, csuktak? csak nem, csináljak neked reggelit? Ne főzök, Máté. Remek, nagyszerű. Nem. Kerestél valamit, ugye? Nem. Jó reggelt! Páz! Mi az, drágám? Minek költöztél fel? Az ágyba vittem volna a reggelit. Nem, későre jár, mennem kell, szia. Még korai bemenni az étterembe. Most nem az étterembe Céghez? megyek, az orvos vár. Nem, orvoshoz. Veled megyek, Nem, felesleges lenne, nem téged vizsgálnak meg, hanem engem jó, szeretlek. gyorsan felöltöztél. Várj! Elmentem, hová fiam. sietsz? Gyere vissza! Szeretlek. Én is, de hallgass már meg! Miért egyedül mész? Bocsánat, uram. Igen? Szükségük van még valamire? Nem, nincs. Kinek Nincs? miért? Mert elmennék, a barátnője szabadnapot adott. Egyedül megy el? Minden bizonnyal igen. Megáll az ember esze. Ugyanabban a házban lakunk, és mégis alig találkozunk. Elfoglalt üzletasszony lettem. Egész nap dolgozom. Nem is tudod, milyen nehéz ennyi beosztottra ügyelni. Gondolsz még rám? Vagy már csak Mariánára? Ha igent mondasz, nem hiszem el. Tele van a fejem a munkahelyi gondokkal. De a szívemben csak is te vagy. Beszélni szeretnék veletek. Jöttem, amint Viktória szólt. Az az igazság, egy percet sem tudtam aludni az éjjel. Igen, nekem is nehéz éjszakám volt, de nem kerestelek, mert tudom, hogy most idő kell neked. Sokat gondolkodtam. Beszéltem Nikolásszal és Pázzal. Mindketten segítettek rendezni az érzéseimet. Ne aggódj, Tátó. Mi most itt vagyunk veled, és mi leszünk a legtürelmesebbek, és megvárunk. Eddig is sokat vártunk rád, és nem akarjuk, hogy szenvedj. Tudod? Gondolkodtam rajtatok. És tudom, hogy nem ti vagytok a hibások. Viktória, te elmondtad 100-szor, mekkora fájdalom volt, amikor elvették tőled a lányodat. Igen. Te pedig, Konrádo, 2-szer mentettél meg. Tudom, hogy jó emberek vagytok.
És tudom, hogy nektek köszönhető, hogy egyáltalán a világon vagyok. Könyörgök. Kérlek titeket, adjatok még egy kis időt. 20 évig abban a hitben éltem, hogy a szüleim Juan Manuel és Gabriela. És megteszek mindent, amit tudok, hogy úgy szeresselek titeket, ahogy azt megérdemlitek. Köszönjük, Tati, köszönjük. Luna? Igen, Luna. Akkor este, amikor a karomban volt a kicsi, felnéztem az égre, és kerestem Istent. Olyan csodásan sütött a hold. Ezért gondoltam, hogy a Luna, vagyis a hold, tökéletes név az unokámnak. Magadra hagylak. Köszönöm. Luna, hoztam neked egy csokrot. És szeretném elmondani, kis angyalkám, hogy apád csodálatos ember. Ő a legrendesebb ember, akivel találkoztam. Ő nekem a fény. Nagyon különleges, tudod? Ugyanaz a fény, ami belőled ragyogna, ha az élet megengedte volna, hogy apáddal maradj a földön. Milyen kár. Nagyon fáj. Rossz, hogy nem élvezhetitek együtt az életet. Juan és Lunita. Mennyire fáj, angyalkám. Szerelmem. Ki az a Luna? A szinkront az RTL Klub megbízásából a Hangkép szinkroncsoport készítette.